Jó estét kívánok, ez a Külvilág, az ATV heti külpolitikai magazinja. A mai adás témája Koszovó, illetve azok a menekültek, akik Koszovóból érkeznek egyre nagyobb számban a magyar határra, és nem csak a hivatalos magyar határra, hanem a zöld határra is, és onnan mennek tovább addig, ameddig eljutnak. Akikkel ma mindezt megbeszélem, Kakuk György, újságíró, a Demokratikus Koalíció külpolitikai szakértője, aki 9 évig volt a koszovói ENSZ misszió munkatársa, és Sógor Zsolt, a koszovói igazságügyminisztérium tanácsadója. Azok, akik már régóta figyelemmel kísérik a híreket, azok emlékezhetnek a nevére. Néhány évvel ezelőtt még kicsit soványabb volt, mint most, de azért a mosolya, meg a csibészes arckifejezése változatlan. Tegeződni fogunk, mert nagyon régen ismerjük mindhárman egymást, úgyhogy elég diszonáns lenne, ha magázódnánk. Nos, velük beszélem majd meg a koszovói fejleményeket, illetve a menekültek helyzetét. Mindenek előtt azonban nézzük meg az adás szerkesztőjének, Eperjesi Ildikónak a filmjét Koszovóról, amely éppen 7 éve lett, a jövő héten lesz 7 éve, független állam. A második világháború után a kommunista Jugoszlávia idején Szerbia része lett a korábban olasz, illetve német megszállás alatt lévő Koszovó. A függetlenedési törekvések Tito halála után felerősödtek. Válaszul a jugoszláv vezetés megszüntette Koszovó autonómiáját. Milosevic szerb elnök pedig 1989-ben megtartotta hírhedt Koszovó bolyai beszédét, ami olaj volt a szerb nacionalizmus tüzére. Erősödött az albán szeparatizmus is, megalakult a koszovói felszabadítási hadsereg, amely erőszakhoz folyamodott. A Koszovó lakosságának 90%-át kitevő albánok ennek ellenére megszerezték a nyugat támogatását. Az Egyesült Államok és a NATO az NSBT felhatalmazása nélkül 1999-ben az albánok ellen elkövetett etnikai tisztogatásra hivatkozva bombázni kezdte Szerbiát. Koszovó ENSZ igazgatás alá került. A koszovói parlament és az elnök 2008. február 17-én fogadta el a függetlenségi nyilatkozatot. Koszovó a mai naptól büszke, független és szabad, jelentette ki a maffia kapcsolatokkal gyanúsított Hashim Thaci koszovói miniszterelnök, miközben az emberek örömmámorban ünnepeltek. A független Koszovót eddig 103 állam, köztük Magyarország is elismerte, 131 ország, köztük Szerbia és Oroszország viszont nem. A függetlenség 7 éve alatt a helyzet sokat romlott. Burjánzik a korrupció és a bűnözés, a munkanélküliség a legmagasabb Európában. Emiatt egyre többen a kivándorlásban látják a megoldást. Havonta egy kisebb város, 20 000 ember hagyja el az alig 2 milliós Koszovót. Milyen ország ez a Koszovó? Ez egy nagyon érdekes hely. Egy leget elfelejtett a kolléganőt beletenni, a legfiatalabb társadalma Európának. Tehát az még hozzáad ehhez az egész menekültválsághoz és humanitárius helyzethez, hogy azt hiszem, hogy ha jól emlékszem, az átlag életkor Koszovóban 25,valahány év. Borzasztóan fiatal, egy nagyon dinamikus társadalom lenne, hogyha ennek a fiatal társadalomnak lenne mit csinálnia otthon. Nagyon sokan hazatértek ebbe az országba 1990 után, ami után nemzetközi protektorátus alá került az ország, és valamelyest rendeződött a helyzet. Üzleteket nyitottak, hazavitték a külföldön megkeresett pénzt, éttermeket nyitottak. Azonban való igaz, hogy az elmúlt nem csak 7 évben, most már 15 évről beszélünk, amióta nemzetközi felügyelet alá került Koszovó 1990 óta, nem sikerült a gazdaságot beindítani, nem sikerült a korrupciót letörni, nem sikerült működő tőkét hozni az országba, annak ellenére, hogy milliárdokat költött a nemzetközi közösség erre a helyre, hanem folyamatosan egyik botrányról a másikra bukdácsol ez az ország és a politikai elitje. És én azt gondolom, hogy az a helyzet, ami kialakult, az egy jó részben a nemzetközi közösség vezetőinek is a felelőssége, hiszen mindig a könnyebb ellenállást választották, és soha nem voltak hajlandóak arra,
hogy a helyi politikai elittel, amelyeknek itt említette a kolléganő ebbe a filmben, hogy maffia kapcsolatokkal rendelkezik a miniszterelnök, vagy most már volt miniszterelnök, hát ezt a volt miniszterelnököt néhány évvel ezelőtt szervkereskedelemmel is meggyanúsították, és ez ügyben egyébként, mely jelentés meggyanúsította őt szervkereskedelemmel, én úgy hallom, erről Zsolt többet tud, egy különleges bíróság is föl fog néhány hónapon belül állni. Tényleg mondjuk Hashim Thaçi rács mögé kerülhet? A neveket nem tudja még senki. Egy biztos, hogy egy amerikai ügyésznek a vezetésével egy különleges ügyészség vizsgálatot folytatott, és vádemelést készített elő. Jelenleg ott tart ez a folyamat, hogy az úgynevezett különleges bíróságnak a felállítása folyik. Ehhez alkotmányt kell módosítani Koszovóban. A befogadó ország az Hollandia lesz, tehát az ő alkotmányán is módosítani kell, és meg kell alkotni azt a jogszabályt. A holland alkotmány? Igen, azért, hogy ott egy olyan bíróság működjön, ami mondjuk a Koszovóban elkövetett Tehát ezt nem a Hágai Nemzetközi Bíróság fogja elbírálni? Nem, ez egy különleges bíróság lesz, és azért ez egy választott bíróság? Hát ez az EU által nemzetközi bírókból álló testület lesz. Nem csak az EU, ugye résztvevő országok is vannak, mint az Egyesült Államok például, hanem az a lényege, hogy azokat az ügyeket, amiben különleges védett tanúk vannak, azokat külföldre viszik, hogy a befolyásnak még csak a legkisebb problémáját is elkerüljék, és a tanúkat is ott tudják igazából megvédeni, mert emlékszünk, ugyan régi ügyekre, mind a ketten dolgoztunk ezekben az ügyekben, amikor mondjuk a Haradinaj ellen folyt az eljárás Hágában, ott ugye nagyon sokszor érte az igazságszolgáltatást az a vád, hogy nem védte meg a tanúkat, és azok sorozatos atrocitásoknak estek áldozatul, sőt volt, akit állítólag meg is öltek. De hát azt mondják pedig, hogy Koszovó óriási fejlődésen ment keresztül, tehát például infrastruktúrában autópálya épült, 3 óra alatt el lehet jutni Szalonikiig, le lehet menni Montenegróba, Albániába, ez tengerpartra, és úgy általában azt mondják, hogy ez amúgy egy szép ország. Hát igen, mind a ketten ugye most már hosszabb időt éltünk ott, én ugye jelenleg is ott élek. Én látom a fejlődést. Tehát most 2006. januárjában kerültem oda, azóta hihetetlen fejlődésen ment át ez az ország. Gyorsan kérdezted, hogy milyen ez az ország számokban. Ez egy 1,9-nyi Magyarország, viszont van 1,8 millió lakosa, ezek a legutolsó népszámlálásnak az adatai. Ez érdekes, többen vannak a férfiak, mint a nők. A gyerekek, amit a Gyuri is említett, a 70%-a a lakosságnak 35 év alatti. Tehát ez egy nagyon de az idősebbek elpusztultak a háborúban? Vagy, igen, vagy, meg vagy pedig nyugatra ment az egész óriási az idősebb népszaporulat, meg ugyanaz, amit említettél, a diaszporáról, hogyha beszélünk, akkor számokban 280 000 Svájcban, több mint 200 000 a Németországban, ugyancsak ilyen 100 000-es tételekről beszélhetünk Franciaország, az Egyesült Királyság viszonylatában, Ausztria, Olaszország, tehát durván a számításaink szerint egy olyan 800 000 koszovói él külföldön, és akkor még nem említettem azokat, akik a tengeren túlon vannak. És ez a 800 000 ez beilleszkedett ezekbe az államokba? És amit a Gyuri is említett, amikor főleg amikor a függetlenséget kikiáltották, nagyon sokan hazajöttek. Tehát nagyon sokan beruháztak. Tehát ma te már, Gyuri, meg se ismernél egy-két részt, ha megyünk kifelé Pristinából, raktárházak, workshopok, sorozatai, gyárak vannak, de hát minden fejlődés step by step, tehát lépésről lépésre megy. 6% az éves gazdasági fejlődés, mondhatnád azt, hogy jó, a nulláról könnyű fejlődni. De ez azért mégis mutat valamit. A szolgáltatóipar nagyon fejlett, tehát minden olyan szolgáltatást megtalálsz Koszovóban, amit Magyarországon is. A termeléssel van probléma. Az egyik nagy probléma az infrastruktúra, amit említettél, az fejlett. Ma már el lehet jutni, tehát ha én megyek Magyarországról, 600 kilométert autópályán megyek, és az utolsó 120 kilométert kell egy viszonylag elfogadható úton megtennem Pristináig. Viszont Pristinából ma autópálya vezet az Adria tengerpartjára. Koszovónak saját kikötője van különben Albániába, amit az albán államtól kapott ajándékba. Tehát az infrastruktúra ma készen áll, ma Koszovó várja a befektetőket.
Ezt kell, hogy mondjam. De nem jönnek. De nem jönnek. De miért nem jönnek? Például azért nem jönnek, mert ugye éveken keresztül, még amikor én ott voltam, akkor is ugye az energiaellátás volt egy nagy probléma, hogy Koszovó A, Koszovó B, két ilyen hőerőmű, lignit alapú, borzasztóan környezetszennyező, nem tudtak megegyezni róla, hogy akkor kiépítse meg, hogy legyen, mint legyen, a dolog leállt, és nincs biztosítva egy komoly ipari beruházásnak az energiaellátása. Tehát például ezért se jön. És azok, akik ma útnak indulnak, azok tulajdonképpen a helyzetüket teljesen kilátástalannak tartják. Hát nem lehet más mondani rájuk. Egy pár szám a munkanélküliségről. A nőknek a 40%-a munkanélküli, a férfiaknak a 28%-a. Ezek nagyon magas számok, tehát és ami nagyon sokat elárul. Durván az iskola rendszer évente olyan 25-30 ezer fiatalt enged ki a munkaerőpiacra, tehát ezek, akik ugye az egyetemet meg a középiskolát elvégzik, ami különben egész jó szintű oktatás van Koszovóban, viszont ezeknek több mint a 70%-a munkanélküli. Viszont amit tudnak, németül beszélnek, angolul beszélnek, az albán ugye az anyanyelvük, nagyon sokan beszélnek még szerbül is, mondjuk főleg az idősebb korosztályból, ami azért mondjuk a környező országokban ugye az alapnyelv. Nekik nem jelent problémát az, hogy elmenjenek nyugatra és munkát vállaljak, szemben mondjuk a magyar társadalomban lévő munkavállalókkal, akiknek jó, ha mondjuk a 3-4%-a beszél. Tehát végül mondjuk is azt mondhatjuk, nyelvet. hogy itt nyelveket beszélő menekültekről van. És nem tehetségtelen emberekről ráadásul. Na most itt van velünk Korvin Tibor, szokás szerint, a múlt hét óta, az ATV külpolitikai szerkesztője a televízió egy másik stúdiójában, és hát két olyan cikk is van, amivel foglalkoztál, Tibor. Ismertetni kéne most az elsőt, amely a Reutershez fűződik, vagy kapcsolódik. Igen, a Reuters arról tudósítja az olvasóit, hogy Németország 20 rendőrt küldött a magyar-szerb határvidékre, hogy ezzel is segítsen a magyar hatóságoknak kontroll alatt tartani a Koszovóból érkező menekült áradatot. Erre azért volt szükség a német kormány szerint, mert a koszovói bevándorlóknak azért még mindig az elsődleges célpontja Németország, és a német társadalomban egyre jobban föl vannak háborodva, és félnek attól, hogy a koszovói bevándorlók elveszik a németek elől a munkát. Állítólag egy olyan rendelkezést hoztak, amelynek értelmében a koszovói menedékkérelmeket gyorsabban el fogják bírálni, mint az egyéb állampolgárságúakat, és csak abban az esetben fognak engedélyt adni a letelepedésre, hogyha be tudják bizonyítani valamilyen módon, hogy a hazájukban valóban üldözésnek vannak kitéve. Ezzel is azt akarják demonstrálni, hogy Németország nem könnyű célpont a letelepedésre. Köszönöm szépen, Tibor. Na most ez a menedékkérelem elbírálása. Erről olvastam egy cikket, amelyikből most idéznék egy mondatot, hogy tulajdonképpen mi indította el ezt az áradatot, hogy arról beszélnek Pristinában, a kocsmákban, hogy Németország a menedékjog iránti kérelmeket nagyon hosszú ideig vizsgálja, és ez alatt az idő alatt is lehet mindenféle szociális segélyeket, most csak nagyon lerövidítem, kapni, ezért teljesen érthető, hogy el kell indulni Koszovóból, eljutni valahogy Németországig, ott hónapokig el lehet élni a német kormány pénzén, aztán meg ki tudja még, hogy mi lesz. Ilyen egyszerű volna ez az egész? Tehát ez a magyarázat ennek az áradatnak, hogy a kocsmába ez elterjedt hirtelen? Ez is. Egyrészt ez ismerik a koszovói társadalmat, hogy nagyon fontos a szóbeszéd. Igen, ez is. De menjünk vissza egy kicsit az időbe. Ami most történik, az a show. Ez a szemfényvesztés. Ez a menekült hullám, amiről most beszélünk, itt ülünk ebben a televízióban, és erről beszélgetünk, ez nem most kezdődött. Ez a menekült hullám már nyáron elindult, és szeptembertől majdhogy nem ugyanennyi emberrel, tehát napi több száz ember jön át a magyar-szerb határon Magyarországra, és távozik el nyugatra szeptember óta, csak eddig erről nem beszéltünk. Ezeket az embereket, menekülteket leregisztrálták, aztán felszálltak valamelyik vonatra, elmentek a Wien Westbahnhof, vagy a Müncheni főpályaudvarra, és leszálltak a vonatról, és ott voltak. A
probléma... És a magyar hatóságok ezt nyár óta persze, tétlenül hát nézték? Mindenki nézte, persze. Hát a rendőrök ott van, készenléti rendőrök, ásott-halom és móra-halom között ugyanígy fölszedték ezeket az embereket, fölvették az adatokat, és mindenki mehet Isten hírével, menedékjogot kértek a hivatalos procedúra szerint. Tehát Szegedről eljöttek Intercityvel Pestre, itt átszálltak a Railjetre, és elindultak, persze, és elmentek. A probléma, vagy a közvélemény számára, a magyar közvélemény számára a probléma, amivel ugye a magyar kormány elkezdi kinevezni bűnösnek, vagy bűnbaknak a menekülteket, és egyfajta ilyen idegen gyűlöletet kezd szítani a magyar társadalomban, az február 2-án Angela Merkel látogatásának a napján történt, amikor érdekes módon Győrben szedik le azt a 250 koszovói albán menekültet a vonatról, és tartják fogva őket, vagy őrizetben őket a győri pályaudvarnak az előcsarnokában. Innen kezdődik ez a probléma, és ezek ilyen zűlött politikai kalandorok, mint Rogán Antal 2 nappal ezelőtt, vagy 3 nappal ezelőtt kiáll a keleti pályaudvar peronjára, és ezek ellen, az emberek ellen úszít, anélkül, hogy elmagyarázná. Hogy Rogán Antal zűlött politikai kalandornak nevezzük, ettől én elhatárolom magam, azt mondom, hogy Rogán Antal a Fidesz frakcióvezetője. Fogalmazzunk én meg más gondolok azokról, akik ezeknek a menekülteknek a nyomorát próbálják kihasználni arra, hogy itt belpolitikai tőkét építsenek Magyarországon maguknak, és ott a keleti pályaudvar peronján pontosan ez történt. És ezeknek az embereknek a sorsa semmi másban nem különbözik, egyetlen egy dologban különbözik azoktól a lengyelektől, szlovákoktól, magyaroktól, románoktól, bolgároktól, akik Európa szerencsésebb felén próbálnak boldogulást találni. Magyarországról mindenféle adatok vannak, 500 000-en vándoroltak ki így, gazdasági, megélhetési bevándorlóként. Az a különbség, hogy ezek a koszovói albánok nem az Európai Uniónak a polgárai, tehát menekültek. Jó, de ugyanilyen problémák vannak afgánokkal és más olyanokkal, akik csak nem ilyen számban. Hát csak nem, valóban, csak nem ilyen számban. De azért azt lehetett tudni, mert nekünk folyamatosan jönnek a jelzések, nekünk vannak Belgrádban is irodánk, meg máshol is Szerbiában. Ez a menekültügyi játszma, ez hosszú évek óta folyik. Tehát ez mondjuk, ami most itt Magyarországon történik, az a koszovói kormány, amelynek te a tanácsadó vagy, nem éri váratlanul, nem rengeti meg, nem készteti arra, hogy elgondolkozzon. De elgondolkodtak rajta, különböző ötletek felismerültek, például Hüsseni úr, a belügyminiszter előállt egy olyan ötlettel, hogy akkor azok, akik illegálisan lépték át mondjuk az EU határát, és akiket repatriálnak utána az Európai Unióból, amennyiben hazaérkeznek, akkor például kapjanak 15 000 eurós büntetést. Például fölmerült benne ez az ötlet, ezt nyilatkozta is. Hát ez vonzó dolog, hogy az ember hazamenjen egy 15 000 eurós büntetésért. Mi nagyon hamar le is beszéltük erről, és mondtuk neki, hogy próbáljunk meg az Európai Uniós normákhoz alkalmazkodni. Mi a vízum liberalizációt folytatjuk velük, a tárgyalásokat körülbelül 4 éve. Most, ami hátrányt fognak szenvedni, az az, hogy ebben az évben biztos, hogy nem lesz vízumliberalizáció. Hogy a koszovóiak vízum nélkül juthassanak Európába? Így van, tehát erről szó nem lehet. De csak megemlítem azért, ugye a macedónoknak, az albánoknak, a szerbeknek már van ilyen jogosultságuk, meg a montenegróiaknak, ők is nagyon szeretnék. Az albánoknak is? Igen, az albánoknak is több mint 2 éve. Miért nincs nagy albán exodus Európába? Nem. Mindenki ezt várta, persze, hogy Nyugat-Európában, mit tudom, ők is munkát vállalnák ilyen 10-15 000-es számban, nem tudom pontosan a statisztikákat. Meg lehet, mondjuk a szerb határon látszik a hivatalos határforgalomnál is, hogy a szerbek is azért dolgozni mennek át, mert amikor én nagyon sokszor vasárnap este megyek vissza Koszovóba, akkor a röszkei határon látom, hogy 1 kilométeres kocsisor áll. Tiborhoz kapcsolnék újra. A Fox News is foglalkozott a koszovói menekültek témájával. Nem tudom, hogy össze tudnád-e foglalni, hogy mi az, amit a Fox News írt. Igen, az AP-nek a tudósítását hozta le a Fox News azzal a címmel, hogy Magyarország az új mérföldköve a Nyugat-Európába tartó koszovói és szíriai menekülteknek.
A szerző azzal kezdi, hogy a menekültek mára rájöttek, hogy a földközi tenger túlságosan veszélyes terep az illegális utazásra, ezért választják egyre többen Magyarországot. Az elmúlt években ugyanis Görögország és Bulgária is szöges drótokkal erősítette meg a Törökországgal közös határszakaszát. Aztán a cikk azt is említi, hogy a bevándorlók számának növekedése nagyban hozzájárul a szélsőjobboldali és iszlámellenes mozgalmak megerősödéséhez. Ennek az egyik legjobb példája pedig Ásott-Halom. A riporter maga is ellátogatott a magyar határvidékre, ahol találkozott szíriai palesztin menekülttel és egy alig 12 éves afgán kisfiúval is, aki egyedül vágott neki az útnak. Köszönöm szépen, Tibor. Ásott-Halmot említette, Gyuri, tegnap ott voltál. Kedden voltam Vagy Ásott-Halmon, akkor kedden, megnéztem, kíváncsi voltam, hogy mi a helyzet. Valóban volt néhány, egy-két iraki, szíriai menekült, de hát itt 100-ával voltak koszovói albánok, elég kétségbejtő helyzetben, és azt gondolom, hogy ennek a problémának a megoldása az, hogy most elküldtek 20 német rendőrt, ez porhintés. Koszovóban kell ezt a problémát megoldani. Koszovó 15 éve nagyon komoly nemzetközi felügyelet alatt van, nagyon komoly nem nálunk kell, ugye Orbán Viktor nem nálunk kell ma reggel megoldani. azt mondta, hogy ezeket be kell zárni, ezeket vissza kell toloncolni, és olyan szabályokat kell hozni, ami megakadályozza, hogy Magyarország egy menekült táborrá változzon. Hát ez természetesen ő ezt mondja, hiszen neki nem a probléma megoldása a célja, hanem az, hogy a magyar választókban... Bocsánat, csak magyar... közbevág, hogy ez az a mocsár, amelyen ez keresztül csatorna, vándorolnak. Keresztül. Tisztára olyan képek ezek, mint amelyet 56-ban készítettek a magyarokról, csak akkor még nem színes képek voltak, hanem fekete-fehérek. Itt vándorolnak át, és aztán röviddel utána a rendőrök karjaiba keresik futnak. a rendőröket, hogy regisztrálják magukat. Szóval Orbán Viktornak az a célja... Ők eleve szeretnék, a rendőröket megtalálni. Azt kapjanak abszolút, már el, mert persze. akkor regisztrálhatom akkor magam. Kapok meleg ruhát, kapok valamit enni, elvisznek, regisztrálnak, elengednek. Orbán Viktor félelmet akar kelteni, ezt akartam elmondani a magyar választópolgároknak a körébe. Ő nem a problémát akarja megoldani, ezt a problémát már régen meg lehetett volna oldani, ez a probléma nem most kezdődött, és ennek a problémának a megoldása nem a magyar-szerb határon, hanem Koszovóban van, ahol ott van a nemzetközi közösség. Zsolti a szó. Gyurinak igaza van, ezeket a problémákat úgy lehet megoldani, hogyha az Európai Uniós országok is mondjuk beszállnak munkahelyteremtésbe mondjuk Koszovóba, tehát mert ugye a számokat elnézve... Oda is visznek egy autógyárat mondjuk, hát például nem? mondjuk igen, ha oda vinnének egy autógyárat, és az ott mindjárt hirtelen 7-8 ezer embernek adna munkát, plusz ugye a mögé felálló ipar, akkor azt hiszem Koszovónak a problémája nagyjából meg is oldódott. Különben nagyon érdekes, mert a koszovóiak nem szívesen mennek el otthonról, mert amit említettünk, hogy a háború után, nem csak a háború után, hanem amikor már a függetlenséget kikiáltották, 100-ával meg 1000-ével jöttek haza. Például a Svájcból, ugye mi ellenőrizzük a pénzmozgásokat is, tehát a pénzmosás elleni törvények és annak megelőzése miatt. Azt láttam én tapasztalatból is, hogy ilyen 7-800 ezer eurókat utalnak vissza például mondjuk Svájcból, mert ugye ott a nyugdíjukat nem veszik fel, hanem a nyugdíj alap egy az egybe átutalja neki, és ők azt később tőkének használják. Földeket vesznek. Tehát azért folyik itt folyamatosan a beruházás. És hazautalnak a családtagokhoz is, akik ott vannak. Igen, csak azért, hogy Koszovó, ez nagyon jó, az a hazautalás, hogy említettük. Koszovóban nincsen egészségügyi biztosítási rendszer. Önmagában van egy alap sürgősségi ellátás, viszont ha beteg vagy, akkor elmész az orvoshoz, kifizetsz 20 euró vizitdíjat, majd azt a gyógyszert, amit fölírt, akkor azt szépen elmész a patikába, és megveszed 100%-os áron. Vagy hogy más ne említsek, ha súlyosabb betegség, tehát mondjuk operálni kell, akkor összeáll a család, összedobják a pénzt az operációra, és majd Bécsben, vagy Münchenben, vagy más nagyon jó kórházban megoperáltatják a családtagot, hiszen teljesen mindegy, mert Skopjéban is mondjuk, ha a műtét 30 000 euróba kerül, azért mondjuk lehet, hogy Németországban 33 000-et kell fizetni. Ott ez így működik, ilyen az élet. Tehát itt egy kicsit más dimenziókról beszélünk. Hogy miért ugrott meg annyira különben erről, nekem van egy személyes véleményem. Azért nyár közepén voltak a választások Koszovóban, akkor a legnagyobb kormánypárt nyert, de nem volt arra képes, hogy kormányt alakítson.
Az ellenzéki csoport utána állt össze egy koalícióban, amit az Alkotmánybíróság úgy ítélt meg, hogy ez törvényellenes, az alkotmány ezt nem engedi meg, ezért volt egy 6 hónapos patthelyzet, amikor a kormány vitte tovább az ügyeket, mint ügyvezető kormány, de igazából semmilyen komolyabb lépés nem történt. Ez komolyan visszavetette a gazdaságot, és nagyon sok ember ennek okán indult el, és az, amit beszéltünk, de hát itt végül is nem tudunk más csinálni, ez emberiességi kérdés is, a menekültekkel foglalkozni kell. Köszönöm szépen, eddig tartott az adásidőnk, jövő héten is lesz külvilág, viszontlátásra.